Üdv mindenkinek! Elérkeztünk így az évvégi iPhone-os videóhoz, ugye, hogy melyik iPhone-t érdemes megvenni, erről lesz ma szó. Na és akkor, ugye, évvége van, évvége, és nem tudod milyen iPhone-t vegyél, szóval itt vagyok, négy kategóriával készültem. Az első kategória így a legjobb, így a legújabb telefon, ugye. A második az egy ilyen legjobb árérték arányban lévő telefon. A harmadik az egy ilyen legolcsóbb kategória, ami még így oké, egyet érdemes megvenni. És a negyedik kategória az pedig így, hát kategóriától függetlenül így szerintem a telefon, amit így meg kellene venned, hogyha iPhone-t készülsz venni. Szóval nézzük. Kezdjük akkor ugye az első kategóriával, a legjobb a. A legjobb és a legújabb telefon ugye az nem más, mint a 14 széria, de ebből, amit én ajánlok, az hát inkább csak a 14 Pro Max. Ez a legújabb telefonja az Apple-nek, ugye. Ez a legjobb telefon. És hát ugye vannak azok az emberek, akiknek mindig a legújabb kell, és a legjobb. Szóval ezeknek ajánlom igazából ezt. Ez ilyen egyértelmű szerintem. Térjünk is át így a második kategóriára, ami nem más, mint a legjobb ár-értékarányú telefon. Ez itt igazából gondolkodtam, hogy most melyik telefon is legyen, mégis lenne az a telefon igazából, ami így tényleg a legjobb ár-értékarányban. És hát először így a 13-as, az iPhone 13, gondoltam, de igazából rájöttem, hogy nem ez lenne, vagy nem ez az a telefon, ami így ár-értékarányban szerintem a legjobb. Ja, szerintem ár-értékarányban az iPhone 12 az, ami hát a legjobb. A specifikációkat megint csak itt, ugye, láthatod? Nem sok mindenben marad el, ugye, hogy az iPhone 13-tól, de még a 14-től se. Ami lényeges, az, hogy sokkal olcsóbban meg tudod venni. És annyival, meg nem rosszabb a telefon, hogy most kifizesd azt a plusz pénzt. Például 13-asért, vagy 14-esért. És hát valószínűleg még igazából évekig simán tudod használni majd. És hát akkor nézzük is szerintem a következő kategóriát, ami nem más, mint a legolcsóbb, amit úgy érdemes megvenni, ugye. Hát itt is gondolkodtam, hogy most 11 legyen, hogy az XR. És igazából hát a kettő közül szerintem, amit érdemesebb megvenni most, az az XR. Hát a kettő között most a különbség megint nem olyan óriási. Egyel kevesebb kamera van rajta, ez igaz. Nincs rajta ugye ultra széles, de most árban a különbség megint, nem tudom, hogy megírje kifizetni csak azért az egy plusz kameráért. És hát ami meg ettől régebbi, az már azért, hát nem a legjobb, például egy X, vagy egy 10-es ugye, az már azért lassabb, míg az XR még simán jó. Na de akkor térjünk rá ugye az utolsó kategóriára, hogy amit szerintem érdemes megvenni, ha már iPhone-t veszel, és ezt így hát kétfelé osztom. Hát az egyik ugye a Pro verzió, és hát másik pedig a sima. Szóval ezt a kettőt így emelném ki. Az iPhone 13-at és az iPhone 13 Pro Max-ot. Szerintem a mai napig a legjobb iPhone, és hát a legjobb nekem. Ugyanezt megtalálod, mint a 14 Pro Max-nál, ugye? Kivéve az, hogy most a 13 Pro Max-nál notch van, 14 Pro Max-nál meg Dynamic Island. Kamera funkcióban megint most nincsen kb. Két funkció. Ez az új Action Mode, ugye, meg a Cinematic 4K. Pénzben azért sokkal olcsóbban kijössz most már, mint egy 14 Pro Max-al. És hát, hogyha nem Pro Max-ot választanál, akkor ott van ugye a sima Pro. Hát ez ugyanazt tudja amúgy, mint a Pro szériás. Kivéve az, hogy ugye a Pro Max-nál, 13 Pro Max-nál van a ProMotion display, ugye 10-120 Hz-ig mozog a képfrissítés,
míg a sima 13-nál csak 60 Hz. Ez az úgymond különbség, és hát mínusz egy kamera. Ugye mínusz a telefotó kamera. Ez megint árban azért hát sokkal olcsóbb, mint egy 13 Pro Max, de ez a telefon szerintem nem rosszabb, mint egy 14. Szóval, amit szerintem így venned kellene, mint iPhone, hogyha iPhone-t keresel, akkor vagy a sima iPhone 13, vagy a 13 Pro Max. És hát, hogyha így kategória szerint venni a telefont, mint legolcsóbb, vagy legjobb árértékarány, vagy maga a legjobb telefon, akkor pedig ugye iPhone XR, iPhone 12 és iPhone 14 Pro Max. Ez a 2022-es iPhone ajánlásom. És hát igazából ennyi lett volna ez a videó. Ha tetszett, akkor ne felejtsd el feliratkozni, lájkolni, rájönni a csengőre. Sziasztok!